Csodaországban. Mesejáték. Első rész. Lewis Carroll gyermekregényéből írta Páparelli. Egész aranyló délután csak szeltük a vizet. Két ügyetlen parányi kar buzgó nevezgetett. Küszködtek a kormánnyal a parányi kezek. Három kőszívű kislány így álomszép időben nem által kérni egy mesét, mely száll, mint a füst a légben. Mit ér egy árva nyelv, ahol három szól ellenében? Az első kislány szigorú, azt parancsolja rajta, reménykedik a második, milyen lesz csuda fajta? A harmadik belekotyog, sose pihen az ajka. De aztán csend lesz hirtelen, s már a tündér nyomában barangolnak az új csodák ismeretlen honában. Hol vad, hol madár beszél. Kicsit hisznek a csodában. Egészen lámosod. Nem csak elálmosodtál, de már alszol is. Alice, elaludt. Aludj, és álmodj szépeket. Ébren vagyok. Olyan furcsa fényben ragyog a kert. Nicsak! Egy estély ruhás nyúl áll az öreg körtefa alatt. Ójaj, ójaj, elkésem, ójaj, elkésem. Közeled megyek hozzá, megkérdezem tőle, vajon honnan késik el? Végem van, két napot késtem, beborsoz a borsos hercegnő büntetésből, ha megtudja. Jaj, jó jaj. Napot kívánok! Nem felel. Talán nem érti, amit mondok. Nyuszi úr, kérem. Jaj, nekem. Elkésem, jaj, nekem. Ó, jaj. Jaj. Elkésem. Nem felelt. Mintha nem is látott volna. Pedig micsoda mulatságos, Nyuszi. Ilyet még soha se láttam. Fehér a mellénye, kockás a nadrágja és piros a kabátja. És ami a legfurcsább, órát hord a mellén zsebében. Ki hallott már ilyesmit? Óra a mellény zsebben, s méghozzá egy nyúlnál, és fehér kesztyűt viselt. Azám, az egyiket elvesztette. Felhúzom, nehogy én is elveszítsem, majd visszaadom neki. Na, de hova tűnt? Nyuszi úr! Nyuszi úr! Hát vajon hova mehetett? Jé, csak nem ebbe a kis lyukba? Utána ugrom, hiszen nekem vissza kell adnom a kesztyűt. Utána! Rajta! Jaj! Zuhanok! Jaj! Micsoda mélység! Ó, vajon mi lesz velem? Nem is volt olyan kellemetlen ez a zuhanás. Talán a világ másik végére érek ki, ha folytatom. Minden esetre nagyon jól esik ez a kis pihenő. Ennyi. De különös falak
és polcok állnak mindenfelé. És vajon mi van a polcokon? Pompás befőttes üvegek. Narancs dzsem. Aha, málna dzsem. Hú, hát ez remek. Na, de hiszen üres valamennyi. Hát se baj, majd csak találok valami ennivalót, mert mit agadás alaposan megéheztem. Hát itt meg mi áll? Ha papírból lenne a világ, s tintából a tengervize, ha kenyér és sajterre nem minden fán, ugyan mit innánk hozzá, ami szomjunkat oltaná? Uh-huh. Hát ez furcsa vers. Mit is innánk valóban? Jaj, hopp, ó, újból kezdődik az utazás. Jaj! Hát most már biztos, hogy a világ másik felén érek ki. Na, hát egy kicsit megütöttem magamat. Na, se baj. Fontos, hogy végre befejeződött az utazásunk. Na, itt az én Nyuszi barátom. Jó napot, Nyuszi úr. Jaj, végem van, elkésem. Nem tud más mondani? Kedves Nyuszi úr. Meg kell néznem az órám, azt hiszem már két teljes napot késtem. Most már bizonyos, hogy beborsoz a borsos hercegnő. Beborsoz a borsos hercegnő, ilyen furcsát még soha se hallottam. Nyuszi úr, kérem, feleljen végre. Mit óhagy tőlem Anna Mária? Tudja, hogy sietek? De hiszen nekem Aliza nevem. Hogyan lehetne ön Aliza, amikor ön Anna Mária? Hogyan lehetne ön Aliza, amikor ön Anna Mária? Na, hát eltűnt, és nem mondtam meg, hogy hová jutottam. Azt hiszem, a legközelebbi valakitől meg kell kérdeznem, hol vagyok. Új-Zélandban-e, vagy Ausztráliában? Aha, de hiszen akkor ez a valaki azt mondja majd, micsoda tudatlan kislány. Mit tegyek hát? Hercegnő. Hát itt van az én fehér Nyuszi barátom. Nyuszi úr, kérem! Jaj, kérem, ne siessen! Ó, hercegnő, de bosszús lesz, ha meglám, talán le is fejeztek. Kérem, Nyuszi úr, a kesztyűje! Na hát, ez mindig mond valami különös furcsaságot, és eltűnik. Ma minden olyan furcsa. Lássuk csak, vajon én voltam-e én ma reggel, amikor felébredtem? Na, de ha nem én vagyok én, hát akkor ki vagyok? Ez aztán a furcsa találós kérdés. Na, de számolni mindig jól tudtam, majd mindjárt megtudom, vajon én vagyok-e én. 4x5 = 20. Nem. 4x5 = 22. Nem. Hát a számolás az úgy látszik nem nagy. Hát akkor lássuk a földrajzot. London az Párizs fővárosa, és Párizs az Róma fővárosa, és Róma. Na hát ez sehogy sincs rendjén. Talán mégis átváltoztam, és mégis illennék. Anna Mária? Már megint itt van. Kedves Nyuszi úr, a kesztyűje itt van a... Na hát, észre se vett, és már is eltűnt. Azt hiszem, végül is el kell indulnom valamerre. Hát nem eshetem itt állandóan a fehér nyulat. Nicsak! Hát ez elvesztette a legyezőjét is. Most már akkor nálam van a legyezője, meg a kesztyűje. Ha találkozom vele megint, akkor visszaadhatom neki. Jaj, hát újból zuhanok! Jaj, megint zuhanok! Hát végzel egy tudok húzni. Jaj, mi ez a tó, amiben belepotyogtam? Na hát, mennyi húsznak itt körülöttem? Egy egér, egy kacsa, meg gyíkok. Körbe. Hé, kis egér! Ja, már elfáradtam az úszásban, hogyan érhetnék partot? Hát ez integet, de nem felel. Nem tud magyarul. Wo ist meine Katze? Jaj, hol a macska? Jaj! Na végre. Szerencsé, hogy tudtam ennyit németül, így legalább megugrasztottam, és én is kitaláltam a partra. Miért ijedtél meg ennyire, egérke? Minden egér megijed, ha macskát emlegetnek. Igen? Hát a kutyát szereted? Jaj, ne beszélj a kutyákról! Inkább gyere utánam. Mindjárt ott leszünk a meseszobában. Ó, ez egészen jól hangzik. Indulás!
Micsoda pompás szoba, de nem is szoba, mert a szobákban nincsenek fák. Viszont a fákon általában nincsenek polcok és könyvek. Na, azt hiszem, még sincs minden a rendjén. Talán mégse vagyok én. Egérke? Mit kívánsz? Amikor Alice volt a nevem, rengeteg verset tudtam. Meghallgatnád, ha elmondanék egyet? Mondjad. Ni? Testét csinosítja épp a krokodil gyerek. Sikálja arany pikkelyét, önt rá Nílus vizet. Ni? Szép karma, hogy szétmered, bevígan somolyog, száját tátja és így rebeg, kis hal Isten hozott. Ez vers volt? Azt hiszem, bevallom, magam sem tudom. Na várj, levezek egy könyvet a polcról, talán abban találok szebb verset. Egérke, tudsz olvasni? Hát, na, az egerek általában nem tudnak olvasni, én sem tudok. Ide nézz! Mennyi minden van ezeken a polcokon? De azt tanácsolom, ne nyújj semmit. Ne légy már olyan félénk, mint egy kis egér. De hiszen egér vagyok. Ja, mindig elfelejtem. Növesztő ital. Aha. Kicsinyítő ital. Azt hiszem, nem akarok sem kisebb, sem nagyobb lenni. Laktató könyv. Aha, ez már igen. Úgyis éhes vagyok, és én még soha nem laktam jól könyvvel. Aki ebből sokat olvas, nem lesz éhes, nem lesz szomjas. Na, hát mégis éhes vagyok, és mégis szomjas vagyok. Hát ez meg mi? Forgató ital? Jaj, ne így áll belőle! Hát, kislány, vigyázz! Jaj, de szép kacsa, hogy hívnak? Dodó a nevem. Nekem Aliza nevem, ugye elhiszed? Miért ne inni meg? Magam sem tudom. Tudod, reggel óta rengeteg furcsaság történik velem, no de mindegy. Most már hárman vagyunk, hát akkor bátran ihatom a forgatóból. Forogni igen jó. Várjátok, egy kicsit kurtyolok a forgatóból. Ne, és már is forgat! Jaj, de jó! Gyertek, forogjatok velem! Jaj, Finn, már velem is forog a világ! Forgok! Fogom meg a kezem, kislány! Együtt talán jobb forogni, Finn! De német is! Én nagyon szeretek forogni! Ne olyan sebesen! De jó forogni! Jaj, de jó! Elfáradtam! Szeretnék megállni, de nem tudok! Jaj, már én is fáradt vagyok! Mi lesz velünk? Aj, aj, mit történik itt? Miért forogtok ilyen vadul? Segíts, hátul, malacka! Nem tudunk, nem állni! Miért forogtok? Ref, ref. Már azt hittem, végem van. Jaj. Már én nem bírtam tovább. Soká. Mindig szerettem forrulni, de ez már túl sok volt. Hogyan állítottál meg bennünket, malacka? Nem tudom. Ne szerénk egy malacka. Kedves volt tőled, hogy megállítottál bennünket. Forogjatok még egy kicsit, olyan mulatságos volt. Nem tudunk megállni, ugyanis Alice, ez a kislány néhávább, ivott a forgató italból. Ez bizony borzasztó. De te megmentettél bennünket, és ezért köszönet jár. Nem tudom, miért mentettelek meg benneteket. Itt van, mi? Így történt. Mi az? Mi történt, Egérke? Malacka leütötte a lassítót, ez mentett meg bennünket, Cincin. Berontott, és leütötte a polcról a lassító italt, háp. Bocsánat, nagyon siettem, nem tehetek róla, hogy leütöttem. Szerencsére. Ha nem siettél volna, és nem ütötted volna le sietetben a lassítót, talán életünk végéig itt forogtunk volna. Nagyon siettem, mert a borsos hercegnő értem küldött, el akarok bújni. Már megint ez a borsos hercegnő. Jaj, szegény bundámnak, jaj, nekem elkészem, jaj, szegény. Ahányszor összetalálkozom ezzel a furcsa nyullal, mindig ezt mormogja. Akkor mi is elkésünk. Cincin, siessünk. Hát, igyekeznünk kell, igyekeznünk kell. Ha fehér nyúl siet, nekünk is igyekeznünk kell, Cincin. De azért én szívesen itt maradok veletek, kislány. Ha akarod. A többiek elmentek. Kár. Ha itt lenne Cirmi a macskám, majd visszahozná őket. Jaj. Ó, én ostoba. Miért is említettem megint a cicám? Most az egérke is elfutott. Semmihez sem merek hozzányúlni. Hát, ha nőni kezdek, vagy egészen picikévé varázsolódom, hát, ha újból forogni kezd velem a szoba, nem. Nem nyúlhatok semmihez. Nyitja! Egy gyík! Hát te?
kerültél ide? Ha megengeded, megemelem a kalapom a tiszteletedre. Köszönöm. Aliza nevem. Honnan bújtál elő, gyík barátom? Az óriás gomb alól. Rám csöppentettél az imént a növesztőitalból, és megnőttem. Igen, de hiszen alig érintettem az üveget. Egy parányi csepp is elég volt. Vigyázz! Nehogy te is óriási vár. Nem. Nem akarok óriás lenni. De mi ez? Mi történt újból? Mi történt? Újból forog velem a szoba. Forgok, keringek. Jaj, nem tudok megállni. Megérintetted a forgatót. De meg kell érintenünk a lassítót. Túl gyorsan forgunk. Várj, a polchoz érek, és leütöm a lassítót. A macka már leütötte. Gyere, forogunk oda az üveghez. Hát, ha van még benne egy csepp. Jaj, sikerült. Mi kötöm volna? Fontos, hogy elértem a lassítót. Amióta reggel megálltam a fehér nyulat, és utána ugrottam, annyi furcsaságot éltem ma már át, hogy semmi se csodálkozom. Uvakodj a fehér nyultól. Igen, miért? Ő a szív királynő futárja és harsonása. Mi van a kezeden? És mit rejtegetsz a ruhádban? A fehér nyúl elvesztette az egyik kesztyűt. Felvettem, tudod, nehogy én is elveszítsem. Ez meg a legyezője. Ezt is ő vesztette el. Mindkettőt azonnal visszaadom neki, amint találkozunk. Ha ugyan el nem fut előle. Mindigen veszélyes számomra. Már itt is vagyok. Eltűnt. Újból egyedül maradtam. Ó, én szegény bundám, mi lesz velem? Elkerget engem is, mint a gyíkot. Van megint itt van? Is. Jaj, mi lesz velem? Ó, szegény. És nem is mondta a gyík, hogy elkergették valahonnan. Nyuszi úr, ha megmondanád, mit keresel, szívesen segítenék. Elvesztettem a szív királynő csipkés legyezőjét. Hát, miért nem szóltál? Ez az? Oh. Te loptad el? Hogy mondhatsz ilyet? Találtam. Rajtad van az egyik kesztyűm is. Miért loptad el? Ma annyi furcsaságot mondtál, hogy már nem is törődöm vele. Itt a legyező, és rögtön megkapod a kesztyűt is. Mi ez? Nem tudom lehúzni. Hé, fejjel nyuszi, hova szaladsz? Hát miért hagyod itt a kesztyűt? Püf neki. Elszaladt a legyezővel, és meg se köszönte, hogy megtaláltam. És ez a kesztyű, ez nem jön le a kezemről. Na de mindegy, hát úgyse tudom visszaadni neki, hiszen elszaladt. Én meg újból egyedül maradtam. Aha! Te hogy is maradtál egyedül? Hát itt vagy, gyík barátom. Itt lapultam a közelben egész idő alatt. Hát akkor magad is láthattad, hogy visszaadtam a legyezőt ennek a nyúlnak. Tulajdonképpen ki vagy? És hogy kerültél ide, csoda országba? Már meséltem, mennyi furcsaság történt velem reggel óta. Talán kisebb is lettem, mint amilyen voltam. Másként miért nem vagyok magasabb, mint te? Vagy az egér, vagy Dodó, az aranytollú kacsa. Mindez csupán látszott. Ez nagyon felnőttesen hangzik, de talán igazad van. Mondd, meg tudnád-e mondani, hogy valóban gyík vagy-e? Legjobb tudomásom szerint a gyíkok egyáltalán nem viselnek kalapot, és nem ülnek óriási gombák tetején. Kérlek szépen, ne bosszankodj. Nem bosszankodom, csak beszélgetek. Akkor hát, lássunk hozzá. Mi ez? Ha megengeded, rágyújtok a pipámra. Ha ég a pipám, minden jobban megy. Gyújts rá, bátran! Még úgyse láttam pipázó gyíkot. Így mi? Mind furcsább lesz minden. Lassan már kételkedni kezdek saját magamban. Vajon én vagyok-e én, vagy talán átváltoztam valaki mássá? Tegyünk próbát. Ha te vagy te, mondj el egy verset, amit az iskolában tanultál. Jó. Mindig jól tudtam verset mondani, nem úgy, mint Mabel, aki mellettem ült. Figyelj csak! Erre, arra, valamerre, ha elindulsz, eljutsz végre valahová. Valahová, valamerre, valamilyen ismeretlen területre. Ezt nem merném versnek nevezni. Igen, néhol azt hiszem, egy-két sort kifelejtettem. Az elejétől végig rosszul mondtad. Akkor talán mégis Mabel lennék. Na mindegy. Hát vacsorára úgyis haza kell érnem, és akkor tudod, majd elválik. Hát akkor indulnod kell. Minden esetre uvakodj a fehér nyúltól. Köszönöm a tanácsot. Hol a gyík? Eltűnt. No, de mindegy. Indulnom kell. Elindulsz, eljutsz.
eljutsz végre valahová. Valahová, valamerre, valamilyen ismeretlen területre. Ki tudja, mióta vándorlok, és mintha mégis mindig egy helybe topognék. Jaj, végre egy házat is látok. De micsoda furcsa ház! A tűzhely a kertben áll egy fa alatt, és mintha a fa lenne a kéménye. Nini, a kapu előtt ismerős! Háp, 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 háp! Jó napot! Háp, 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 háp! Nem, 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 nem neked köszöntem, hanem megköszöntem a házba, hát! Miért vagy most hirtelen ilyen udvariatlan? Mert küldönc lettem. És a küldöncök udvariatlan? Azt nem mondtam, de én most fontos küldetésben járok. Meghívott, hoztam, hát, hát, hallod, Dodó? Megszokott dolog. A hercegnő veszekszik oda benne a béka emberrel, hát! Hát ez meg kicsoda? Szakács, lakály, minden. Háp, vigyázz, vigyázz, kezdődik! Háp, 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 háp! Jaj, háp, miért dobálja ki a lábasokat meg a fazekakat? Jaj, ez a lábas majdnem a fejemre esik. Egy főzőkanál fejemre gondol. Hasonl le, jön a többi edény is, mert főzni fognak! Úgy látszik, minden edényt kidobáltak a házból. Akkor bekopogok. Át kell adnom a meghívót. Van odakinn? Ha én lennék, oda bent beengedném azt, aki idekünk van. Háp, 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 háp. Újból kezdődik, pedig azt hittem már minden edényt kidobáltak. Háló, oda bent! Nem hallják. Hát nagyon zajosak. Hasalj le! A lábosok után a palacsinta sütőket dobálják ki. Így szokták. Igen, nekünk csak egy palacsinta sütőnk van, de azt nem dobáljuk. Úgy látszik, várnunk kell. Meddig? Amíg ki nem nyitják az ajtót, hát. Vigyázz, Dodó! Csak az ajtó nyikorog. Jön a béka ember. Meghívott hoztam! El innen takarodjatok! Láttad, Dodó? Micsoda düllett szeme van, és milyen hatalmas feje? Ez a béka ember. A hercegnőnek is hatalmas a feje, de nem düllett a szeme, és főkötőt visel a korona helyett. Koronát csak a királynők viselnek. Meg a hercegnők, meg a királyok, meg a hercegek, ha van nekik, hát. Jaj, jön! Hozta a meghívót! Dodó, az aranytollú széles csőrű kacsa. Micsoda meghívót? Azt már nem tudom. De te mit keresel itt? Beszélni szeretnék Borsos hercegnővel. Mit akarsz tőle? Tüsszenteni szeretnél? Nem, kérdezni szeretnék tőle valamit. Hát az, aki a meghívót hozta, hol van? Úgy látszik, elbújt, megijedt. Olyan égtelen lármát csaptatok. Dodó! Dodó! Itt vagyok, háp, háp. Na végre, add ide. Micsoda udvariatlanság, háp. Úgy kikaptad a kezedből, hogy majdnem széttéped. Mi ez? Fordítva tartod a kezedben, így el nem olvasod. Én mindent fordítva olvasok. Mi ez? Meghívó, háp, háp. Micsoda meghívó? A szívkirálynő teniszjátékához. Bemehetek a házba? A te helyedben nem mennék be. Minden jót, háp, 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 háp. Engem ne félts, Dodó! Hé, béka ember, hát miért csukod be az ajtót? Téged nem ismerlek. Aliza nevem, vagy lehet, hogy Anna Mária, már magam sem tudom bizonyosan. Vagy Aliz, vagy Anna Mária, válasz. Azt hiszem, mégis Aliza nevem, engedj be. Kopogj. Hát az imént kopogtunk Dodóval eleget, de nem engedtetek be. Most meg becsukod magad mögött az ajtót, és ide ülsz a küszöbre. Ha most bent lennék, beengednélek, de mivel kívül vagyok, nem engedhetlek be.
Jé, ugyanezt mondta Dodó is. Például, ha te lennél bent, és én kopogtatnék, akkor te engedhetnél be. Én szívesen beengednélek, de hogyan jutok be a házba? Miért kellene bejutnod? Én leülök ide a küszöbre, itt ülhetek akár reggelig is, te is ide ülhetsz, ha akarsz. Jaj, na megint kezdődik, a lábas majdnem a fejemre repül. Rá kell tennem minden edényt a tűzhelyre, kezdődik a fűzés. És miért nem főztük a házba? Jobban szeretjük, ha előbb repülnek az edények, jobb az étel. Hát étel is van az edényekben. Gyere ide, és nézd meg. Azt hiszem, elég borsos. Jaj, nagyon borsos. Jaj. Háj, jön a hercegnő. Tisztelettel üdvözöllek, hercegnő. Helyes. Helyes. Meg tudnád mondani, kedves és tiszteletre méltó hercegnő, miért van annyi bors a levesedben, és miért vigyorog a macskád ennyire? A hús is borsos, a torta is borsos, a főzelék és a sütemény is. Nálam minden borsos. A macskámnak meg ez a szokása. Malac! Bocsánat, nekem mondtad? Nem, ennek a pólyás babának itt a karomban. Furcsa, de nem tartozik rám. Kérlek szépen, no. Én nem is tudtam, hogy a macskák tudnak vigyorogni. Úgy látom, sok mindent nem tudsz. Még kicsi vagyok, de... Ha mindenki csupán a maga dolgával törődnék, akkor a föld is gyorsabban forogna. Nem tudom, hogy ez jó lenne-e. Képzeld, hogy összezavarná ez a nappal és az éjszakák rendjét. Hiszen tudod, egy nap 24 órából áll. Ez alatt forog körben a föld, itt tanultuk az iskolában. Forgás, forgás! Fejezzétek le! Ugye tréfálsz? Nem engem akarsz lefejeztetni. Talán nem is így van, ahogy mondtam. Lehet, hogy csak 12 óra egy nap. Ne zavarj számokkal. Sohasem szerettem számolni. Azt hiszem, nekem mennem kellene. Megmondanád a hercegnő, hogy merre menjek? Ez attól függ, hogy hová akarsz menni. Én magam se tudom. Akkor tehát mindegy, hogy merre mégy. Hogyha eljutok valamerre, akkor természetesen mindegy. Akkor csak indulj el valamerre. Szeretném tudni, hogy kik laknak errefelé. Errefelé április bolondja lakik, amarra meg a kalapos ember. Bármelyiket is meglátogatnád, mindkettő bolondos. Nem szeretnék bolondos emberek közé jutni. Már majdnem kész az ebéd. Nem, köszönöm, nem kérek. Na, visszatérve az utóbbi szavakra, itt mindenki bolondos. Én is az vagyok. A macskám is. Miért gondolod, hogy a macskád is bolondos, hercegnő? Miért? Miért? A kutyák talán nem bolondosak. Nem, nem. Na, hát ide figyelj. A kutya morog, ha mérges. A farkát csóválja, ha örül. Nos, a macska morog, hogyha őrül, és a farkát csóválja, amikor haragos, tehát bolondos. Én ezt dorombolásnak nevezném, nem morgásnak. Nevezd, aminek akarod. Részt veszel a délutáni teniszjátékon? Szívesen részt vennék, de nem hívtak meg. Nos, ott majd találkozunk. Szakács! Igen? Kész a leves. Kész. Vigyázz, hercegnő, lejted a pólyás babádat. Na jó, itt a kis baba. Dajkálhatod, ha akarod. Szívesen dajkálom, de nagyon furcsa a kis baba. Jé, és mintha röfögne. Pedig a kisbabák sohasem röfögnek. Na, ha hirtelen malacszá változnék a kisbaba, ne csodálkozz rajta. Neki is a teniszjátékról. Nagy baj lehet, ha elkésem. Bizony, nagy baj lehet. Eltűntek. És eltűnt a tűzhely, a sok fazék és a sok borsos étel. Csukva az ajtó, mintha sohasem nyílt volna ki. Viszont a kisbaba itt van a karomban.
Micsoda furcsa folyás, baba. Röfög és sír. Várj csak, elindulunk és megkeressük a mamádat. De hiszen én nem vagyok folyás, baba. Jaj! Na hát, de megijesztettél. Úgy ugrottál ki a pólyából, mint valami ugróbajnok. Úgy megijedtem, hogy még mindig remegek. Én meg remegek, ha pólyára gondolok, hát nem látod, hogy én vagyok a malacka. Nem. És miért voltál a pólyában, és miért dajkált a hercegnő? Hányszor a hatalmába kerít, és ez igen gyakori, akkor mindig pólyába tesz, mint valami kisbabát. Röfi. És meg akar etetni rengeteg borsos étellel. Amióta ebbe a csoda országba kerültem, már semmi sem csodálkozom, így ezen sem. Most el kell indulnunk, mert nem sokára újból kezdődik a főzés. Igen, akkor újból repülnek majd a lábasok és a fazekak? Mindig kidobálják őket. Gyerünk! De hová? Azt hiszem, részt kell venned a délutáni teniszjátékokon. Másként nem juthatsz úgy sehová. De hiszen nincs meghívó. Majd áld az erdő macskája. Nekem is van otthon macskám. Dina a neve. Ezt már mondtad, amikor az egérkével játszottunk. De most sietned kell. Merre menjek? Indulj csak el. Indulj, minden út az erdőbe vezet. Jár erre. Jaj, ha nem tudnám, hogy csoda országban vagyok, és Dina, a macskám nincs velem, hát azt hinném, hogy ő ül ott a fán. Örülök, hogy szereted a macskákat. Segítenél rajtam, erdők macskája? Mit kívánsz? El kell jutnom valahová, hiszen nem bolyonghatok örökké az erdőben, és azt mondják, részt kell vennem a szív királyék teniszjátékán. Szépen kérlek, kaphatnék meghívót? Sétálni szeretnék. Nem érek rá meghívókkal foglalkozni. Várj! Hát a macskák mindig éjszaka sétálnak, most pedig nappal van. Nézz körül, éjszaka van. Valóban, milyen sötét lett, pedig még nem volt délután. Ha tudsz valami számoló versikét, talán újból nappal lesz. Azt hiszem, mindent elfelejtettem, amit tudtam. Az nagy baj. De ha te segítsz, hát csak kijutok az erdőből. Malacka is azt mondta. Hát őt is ismered? Igen. Látom, mégsem vagy olyan ostoba. Így hát segítek rajtad. Ó, nagyon kedves vagy. Olyan kedves, mint Dina. Ennek örülök. Figyelj hát. Van meghívót? Tőled akartam meghívót kérni. Ez Dodó viszi szét mindenkinek, akinek jár. Sajnos, nekem nem adott. Miau, akkor meghívót csupán a fehér nyúltól szereztetsz. Miau. Ó, jaj, nekem. A fehér nyúltól sohasem kapok meghívót. És milyen sötét van. Hogy találom meg az utat ebben a mérhetetlen sötétségben? Kertünkben olvasgattam, és hirtelen megláttam a fehér nyulat.
Milyen furcsa nyuszit még soha se látta. Fehér a mellénye, kockás a kabátja, piros a nadrágja, és ami a legfurcsább, hatalmas órát visel a mellé zsebében. És az óra vastag óraláncon függ. És folyton ezt az órát lesi a fehér nyuszi, és közben azt mormolja, jaj nekem, jaj szegény fejemnek, jaj szegény bundámnak, elkésem, bizonyosan elkésem. És aztán visszateszi az órát a mellé zsebébe. Olyan érdekes volt ez a nyuszi, hogy amikor végül is eltűnt egy nyílásban, némi gondolkodás után utána ugrottam. Azóta itt bolyongok a csodák országában. Annyi furcsaság történt velem, hogy hamarjába el se tudnám mesélni. De csodálkozik majd a nővérkém, ha elmesélem neki. De vajon mikor találkozunk majd vele? Azt mondják, Csodaország furcsa lakói, az egérke, a széles csőrű csodakacsa, no meg a többiek, hogy csupán a szív királyé kertjén keresztül juthatok haza, meghívó nélkül meg nem engednek be a kertbe. Az erdő macskája, aki igen hasonlít az én Dina nevű cicámhoz, azt ajánlotta, hogy kérjek meghívót a fehér nyúltól. Na hát ez a fehér nyúl különben igen rendetlen, elhagy mindent. Az egyik kesztyűjét is én találtam meg, felhúztam, nehogy én is elveszítsem, és most csodálatos képpen nem megy le a kezemről. És a királynő fekete csipkés legyezőjét is én találtam meg. Hű, de boldog volt, amikor átadtam neki. Igen nagy baj volna, ha nem találom meg. Na hát, ettől a nyuszitól kellene nekem meghívót kérnem. Jaj, szegény fejemnek, jaj, szegény bundámnak, ó, jaj, hát na már én is úgy beszélek, mint ő, pedig nekem nincs is bundám. Jaj, megismerkedtem borsos hercegnővel is, hát ő mindent beborsoz, a malackát meg, ha elkapja, bepújázza, nehogy elszaladjon, meg akarja etetni a borsos ételekkel. Jaj, azt hiszem végre el kell indulnom valamerre. Hát olyan szomjas vagyok, meg éhes. Nagyszerű! Hát alig léptem néhányat, és már is teljesült a kívánságom. Terített asztal az erdő közepén, hiszen ez nagyszerű. Jé, az asztalnál hárman ülnek, pedig 12 személyre terítettek, és 12 szék áll az asztal körül. Nincs hely, nincs hely, nincs hely, minden hely foglalt. Hát úgy látom, bőségesen van hely, hiszen 12 személyre terítettek, és csak hárman ültök az asztal körül. Én április bolondja vagyok, jó napot, Mabel. Aliza nevem, és nem Mabel. Már többen összetévesztettek a barátnőmmel. Engem bolondos kalaposnak nevez mindenki, mert remek kalapjaim vannak. Borbata! Leülök. Senki nem kínált helyjel. Vigyál egy korty bort. Hiszen nincs is bor az asztalon. Nincs. Hát akkor miért kínáljátok? Ez nem szép. Te leültél anélkül, hogy helyjel kínáltunk volna, ez sem szép. Azt hittem, ti is vendégek vagytok, hiszen rengeteg teríték van az asztalon. Hogy ne kelljen mosogatni. Mosogatni mindenképpen kell. Otthon minden délután én mosogatom el az uzsonna edényt. Igen, hosszú a hajam. Le kellene vágatni. Nem, nem szeretném levágatni. A találós kérdéseket szereted? Nagyon. És igen, ügyesen megfejtem őket. Lássuk, miért olyan a holló, mint az íróasztal? Halljuk a feleletet. Azt hiszem, mindjárt kitalálom. Várjuk a megfejtést. No, mire gondolsz, kislány? Ugyanarra, amire ti! Akkor halljuk. Mire gondolunk? Hát arra, ami
amire én. Akkor kérdezek valami könnyebbet. Mi a különbség? Látom, amit iszom, vagy azt iszom, amit látok? Azt szeretem, amit kapok, vagy azt kapok, amit szeretek. Mit kapok? Április bolondja. Kelsd fel ezt a mormotát, kérdezzen ő is valamit. Alszom, amikor lélegzem. Lélegzem, amikor alszom. Hát egészen összezavartok. És még arra sem adhatok feleletet, hogy miért olyan a holló, mint az íróasztal. Halvány sejtelmem sincs róla. Nekem se. Hát nem sajnáljátok az időt ilyen ostobaságokra pazarolni. Miért sajnálnánk az időt? Hiszen nem beteg. Nem értem. Nem érted, nem érted, mert még nem beszélgettél vele. Nekem igen jó barátom. Kalapos! Nézd meg, hányadika van. Ide nézd, kislány. Láttad ezt az órát? Hogy ne látnám. Akkor mondd meg április bolondjának, hogy hányadika van. Hát ahhoz nem óra kell, hanem naptár. És véletlenül tudom is, hogy hányadika van. Negyedike, ha tudni akarjátok. Tévedtél. Hatodika van. Két teljes napot tévedtél. Úgy van. Hé, április bolondja, miért kentél vajat az órára? Igen jó vaj. Órákra általában nem kennek vajat. De hát bevallom, köztetek semmi se csodálkozom. A te órád nem jelzi a napokat és a hónapokat? Természetesen nem. A mi óráink a perceket és az órákat jelzik. Ez ostobaság. A mi óráink a napokat és a hónapokat jelzik. Ma hatodika van, a szív királyék tenisz délutánja. Te a... Április bolondja, önts egy kis teját az órára. Hogy felébredjen. Ne, a mulmoták mindig alszanak. Ne keltsétek fel szegényt. Így áll még egy csésze teját, kislány. Eddig még egy csészével sem ittam, mert üresek a csészék. Hogyan ihatnék még egy csészével? A semminél kevesebbet senki sem ihat. Semminél többet mindenki ihat. Azt hiszem, indulnunk kellene, mert elkésünk. Ha az órátok csupán a napokat és a hónapokat jelzi, honnan tudjátok, hogy mikor kell indulni? Fontos, hogy mindig újsonna idő legyen. Indulhatunk. Van meghívótok? Dodókacsa már régen ideadta. Neked nincs kislány? Nincs. Kislánynak nincs meghívója. Ez szomorú. Miért nincs meghívót? Mindennek a fehér nyúl az oka. Ez nem tartozik ránk. Ha nincs, hát nincs. De! Az rátok tartozik, hogy mindenféle ostoba találós kérdéseket adtok fel, amire magatok se tudjátok a feleletet. Borral kínáltok, amikor nincs is bor az asztalon. Különben is gyerekeknek nem is kell bort inni. Induljunk! De hát mi lesz vele? Nem tartozik rá? Egyáltalán nem. Talán igen, minden jót, kislány. Hazamegyek, igen, álmos vagyok. Igen, örültem, hogy megismerhettelek. Igen, én is. Hé, mormota! Na hát, leült az útszélére, és újból elaludt. Mormota! Ébredj! Hát haza akartál menni. Már megyek is. Ébredj hát, hát haza akartál menni. Indulj el, majd csak eljutsz valahová. Na hát, újból elaludt, és nem is megy haza, csak alszik, alszik. Mert mormota vagyok. Kislányom, már találkoztam. Aliza nevem. A palotád előtt találkoztunk, éppen ebédet főztél. Sajnálom, hogy nem ebédeltél velünk. Hát ebéd előtt eltüntettek a házban. És utána repültek a lábasok és a fazekak is. A kályha is, és a palacsintasütő is utánatok vándorolt. Hát igen mulatságos volt. Mindig így főzünk. Nálunk ez a rend. Elég furcsa rend. Ne, nem találom furcsának. Különben igen örülök, hogy erre jöttél, kedves hercegnő. Ezen a folyton alvó mormotán kívül senki sincs már itt. Helyes. Nekem is indulnom kell. Elkésem a teniszpartiról. Veled mehetek? No, nem bánom. Béka ember! A kocsi előállt. Érdekes, semmiféle kocsit nem látom. Na, szállj be, kislány! Csak utánad, kedves borsos hercegnő.
Na, én meggondoltam. Menjünk inkább gyalog. A séta igen egészséges. Ó, nagyon egészséges. Most kezdődik a felvonulás. Én elvegyülök az udvari nép közé. Hát te, kislány! Mennyi különös lény! De ismerősüket is látok, és milyen hatalmas kártyalapokat! Hiszen a szív királyé udvarába vagy a kártyák birodalmában. Hé, Dodo! Miért fested be azokat a szép rózsákat? Pirosra festem őket, háp-háp! Én is! Április bolondja miért maradnak ki a bolondságból? De hát miért festitek pirosra őket? A fehér rózsa is szép, és a rózsaszínű is. A szép királyék színe a piros, hát! Nem nőttek piros rózsák. Ez csak egyszerű, be kell festenünk őket. Ostobaság, és tönkreteszitek a rózsákat. Nicsak! Ott az én barátom is, a fehér nyuszi! Köszöntjük híveinket! Köszöntünk benneteket! Fehér nyúl! Itt vagyok, felséges úrnőm! Összeszedted a meghívókat? Itt vonulnak majd fel előtted a vendégek, felséges úrnőm, és közben ideadják a meghívójukat. Kezdődjék az ünnepség! Kérem a meghívót. Ó, köszönöm, hercegnő. Cincin, itt a meghívom. Hódolatom, felséges királypár. Hódolatom. A bolondos kalapos a te a délutánról. Április bolondja. Azt hiszem, mindenki jelen van. Kezdődjenek a játékok. Még néhányan hiányoznak. Várunk. Bocsánat, felség! Szeretném, ha nem használnál borsos illatszert. Nincs más illatszerem, felséges úrnő. Lefejeztetni? Vezessétek el! Lefejeztetjük! Malacka! Malacka, mi lesz most? Semmi, majd, de most én következem. Malacka! Röf, röf! Szeretnénk, ha nem röfögnél. Lefejeztetni? Nem engedem. Hát te ki vagy? Aliza nevem, és én is vendég vagyok, mint a többiek. Fehér nyúl? Itt vagyok, felséges úrnőm. Vedd el a meghívóját. Nincs meghívó. Hallod, felséges feleségem, nincs meghívója. Lefejeztetni? Ez nevetséges. Hát meg se kérdezitek, hogy miért nincs meghívó? Miért nincs meghívót? Nem kaptam. Fehér nyúl, miért nem kapott meghívót ez a kislány? Betolakodó. Lefejeztek? Nem, egy meghívó miatt nem fejeztethettek le. Akkor miért nincs meghívót? Kértem, de nem adott a fehér nyúl. Pedig én találtam meg a csipkés legyeződet is, felséges szívkirálynő, és visszaadtam a fehér nyúlnak, nehogy megbüntesd. Ellopta. Valótlanság, kérdezd meg a gyíktól. Hol a gyík? Hol van a fekete csipkés legyezőnk? Mindig ez volt a kedvenc legyező. Hát ott van a kezedben, felséges király. Hogy mertél nevetni? Vezessétek el! Lefejeztetjük kétszer! Felséges királyi feleségem, kétszer nem fejeztethetjük le, az igazságtalanság lenne. Kétszer nem is lehet lefejeztetni senkit, mert csak egy feje van. El vele! Vigyétek! Ne félj! Nem záradhatok börtönbe, én itt vendég vagyok! A teniszjátékok megkezdődhetnek. Vezessétek el őket! Ha mindenkit elvezettetünk, kivel teniszezünk? Helyes! A teniszjáték után vezettetjük el őket. Malacka, tréfálnak vagy tényleg így gondolják? Nem tudom, ma vagyok először itt.
szív királynő játszik borsos hercegnővel. Vége, a borsos hercegnő vesztett. Lefejeztetjük, vezessétek el. Malacka, ez már nem tréfa, ugye? Nem tudom. A szív király ő felsége is kalapos. Jaj, Malacka, figyelj csak, a kalapos jobban játszik. Oda néz, Malacka, hát ez szándékosan elengedi a labdát. Veszít, kalapos, ne hagyd magad! Nekiabálj, kislány, végül mégis elvezetnek. A kalapos győzött, vége. Fejezzétek le! Fejezzétek le azonnal! Na hát, ezt már végképp nem értem. A borsos hercegnő vesztett, azért akarták lefejeztetni. Ez a bolond kalapos nyert, most mégis le akarják fejeztetni. Én sem értem. Úgy látszik, akár veszít valaki, akár nyert, mindegy. Mindegy. Jó, hogy nekem nem kell játszanom a királyékkal, cincin. A szív király játszik. Kivel? Én következem. Röfi, ne féltsetek. A játszmának vége, nyertünk. De hát el se kezdtük a játékot. Ne feleselj velünk, úgy van, amint kijelentettük. Kérlek, kedves szív király, úgy sem tudok teniszezni, még kicsi vagyok. Mindjárt gondoltuk. Börtönbe vele! Visszavonulunk az ítélet kihirdetésig. Nem, ez igazságtalanság. Menj bátran, nem lesz semmi baj. Nem, én nem akarom, hogy börtönbe zárjon. Indulás! Mit parancsol, azt a fehér nyúl? Hiszen neked is a fejedet veszik. Ne feleselj, hanem indulj, s te is kalapos. De ez igazságtalanság. Ha megszoktuk a sötétséget, majd láttunk. Kik vagytok? A szív királyék fogjai, Aliza nevem. Még sohasem hallottam rólad. Hát te... Bolondos kalapos a te a délutánról. Most látom, hogy a többieket nem hozták utánunk. Talán más börtönbe zárták őket. A borsos hercegnőt is? Őt sohasem vetik börtönbe. Ez már máskor is megtörtént? Mindig így történik. És ha lefejeznek benneteket, visszanő a fejetek? Majd meglátod az ítélet után. Bár ott tartanál. Miért sírsz? Te furcsa valaki. Álteknős a nevem. És miért neveznek álteknősnek? Mert réges-régen valódi teknős voltam. Tudod, nem egészen értem. Hallod, kedves álteknős? Ez a kislány szeretné hallani a történetedet. Igen, azt mondja, miért vagy ilyen szomorú? Üljetek le mindketten, és egy szót se szóljatok addig, amíg el nem meséltem. Jó, csak kezd már el, hiszen nem sokára újból kivezetnek innen bennünket. Maradj csendben, ez most nem fontos. Jó. Valamikor régen valódi teknős voltam. Hát, ez nagyon érdekes történet volt. Köszönjük. Csit, még folytatja. Ja. Amikor még kicsinyek voltunk, iskolába jártunk. Az iskola a tenger mélyén volt. A tanítónk igen öreg teknős volt. Teknőc apónak neveztük. Igen, köszönjük az érdekes történetet. Csit, ne szólj mindig közbe. Azt hittem befejezte, és akkor illik megköszönni. A teknősök lassan beszélnek. Folytatom. Tehát... iskolába jártunk a tenger mélyére.
Habár úgy látom, nem hiszed el, amit mondok. Természetesen elhiszem, csak folytasd. Igen, jó nevelést kaptunk. Valójában minden nap iskolába kellett mennünk. Erre nem kell olyan büszkének lenned, én is minden nap járok iskolába. S külön órákra is járt. Franciára és zenére. És mosási órára? Arra természetesen nem járunk. Akkor az nem igazi iskola. A mi külön óráink nehezek voltak. Becsvágytan, csúnyítás, elmélázás, stb. Micsoda furcsa tantárgyak. Mi az a csúnyítási tantárgy? Micsoda? Erről még nem hallottál? Hát a szépítési tantárgyról? Tudod, mi a szépítés? Igen, azt hiszem tudom, ha valamit csinosabbá teszünk. Akkor azt is tudnod kell, mi a csúnyítás. Már eleget hallottunk a tantárgyakról. Most mesélj valamit a játékokról. Hát, aki még nem élt a tenger mélyén, az el sem képzelheti. Én még nem éltem soha a tenger mélyén. Így még sohasem mutattak be az óriás ráknak. De már ettem rákot. Nem. Arról azonban fogalmat sincs, milyen csodálatos a rákok tánca. Várj, eltáncoljuk. Ez a furcsa ember itt... Semmivel sem vagyok furcsább, mint te. Mindegy, te járhatod a rák helyett a lépéseket. Én közben a kislánnyal táncolok. Nem, de ugye, ön is táncol odalen, ugye, nem, de, táncol künn a fövenyen. Fogalma sincs, milyen jó lesz, mielyt egyszer kijutunk, beugrunk a tengerbe, fickántozunk, mulatunk. Ő ugyan nem, ő bizony nem, nem táncol a fövenyen. Bizony ő nem, ő ugyan nem, nem táncol ő odalen. Ugye, nem, de ugye, nem marad már ide, táncol már a fővenyet. Olyan vidám ez a tánc. Nagyszerűen jár. Nem is értem, hogy miért szokogtál, amikor beléptünk. Azért szokogtam, mert nagyon, nagyon egyedül voltam. Ide zártak, mert nem tudom teniszezni. Mindenképpen ide jutottál volna. Azt hiszem, befejezhetjük a táncot. Jönnek! Ha értünk, jönnek, és ítélet kihirdetésre visznek bennünket, küzdeni fogunk, nem hagyhatjuk magunkat. Nem hagyjuk magunkat. Én, Alice! Hirdetés következik. Éljen a szív királypár! Éljen! Ide álljatok. Te jobbra, kislány, kalapos, mint mindig a középre álljon, és te furcsa jószág. Alteknős a neve. Te baloldalra kerülsz. A bírák! De hiszen ez Dodó, a széles csőrű csodakacsa. Mindig ő az egyik bíró. És nem a béka ember a másik? Ott abban a kártyákkal díszített talárban? Az. Csend!
Kérem az iodeákot, jegyezze minden szavunkat. Röv, jegyzem minden szavadat. Az ítéletre válok szavát is. Cincin, minden szavadat. Kérem a másik iodeákot, jegyezze minden szavunkat. Röv, jegyzem minden szavadat. Az ítéletre válok szavát is. Az ítéletre várok szavát is. Nem kell minden szavunkat ismételni. Nem kell minden szavunkat ismételni. Mennyi ostobaság. Mennyi ostobaság. Csend. Fehér nyúl, olvasd fel az első vádat. Egy szép nyári reggelen halljátok, mi esett. A szív királynő tepsiben sütött lepényeket. A szív felső, a cselszövő, kit lépte, arra vitt, hogy meglátta, elcsente, és magával vitte mind. Ítéletet kérek. Ez nagy hiba. Halljuk az ítéletet. A vádat én képviselem. A szív felső, ez esetben ez a furcsa lény itt. De hiszen ez az álteklős, ő nem lehet a szív felső. Csend! Tudnod kellene, hogy az egész udvartartás kártyalapokból áll. De ez a kedves álteklős nem tartozik az udvartartáshoz, amint én sem. Csend! Kérem az első tanút. Április bolondja. Bocsánatot kérek, hogy eszem. De nem volt időm befejezni az uzsonnám. Be kellett volna fejezned, mielőtt színünk elé járulsz. Mikor kezdtél el uzsonnázni? Március 14-én. 15-én. 16-án. 14-én. 16-án. Látszik, nem tudják eldönteni, hogy mikor kezdett el uzsonnázni az április bolondja. Hide nézzetek, még most is nevet, pedig rajta van az egyik fehér kesztyű. Valóban. Te kislány. Aliza nevem. Az mindegy. Miért van rajtad a fehér nyúl egyik kesztyűje? Már mondtam egyszer, meg is magyaráztam. Csend! Fehér nyúl, úgyis, mint szolgánk, úgyis, mint futárunk. Hogy mertél színünk elé járulni egy kesztyűben? Hogy merted megfújni a haksonát egy kesztyűben? Lefejeztetni! Először a kislány következik, el kell döntenünk, miért lopt el a fehér kesztyűt. Először a lepényevő következik, miből volt a lepény? Ha jó volt a lepény, akkor borsos volt. Borsos volt. Természetesen rózsából. Boksból és rózsából kívjuk a következő tanút. Ő lehet a bíró tanú, és különben is ő borsos hercegnő szakácsa. Ez nem számít. Lépjen elő a következő tanú. Alice? Hogyan? Hiszen a békaembert hívtad. Minek legyen a tanúja? Halljuk a vádiratot. Figyelem! Helyeskezd az elején, és talán a leghelyesebb, ha a végén fejezed be. Ha kiderülne valami, nagyon reméli, majd lesz rá mód minket megmenteni, s elkerüljük a bajt. Helyes. Ön volt, tudom, az akadály, ön volt a kerékkötő, pedig már minden készen áll, tudjuk mind, én meg ő. No, ezt már sehogy se értem. Egy cseppet se fontos. Jusson eszedbe, hogy ők csupán kártyák. Ja, igazad van. De ne mondja, hogy szereti. Örök titok legyen. Én is, ön is hallgassuk el. Ne tudja senki sem. Nagyon jó. Ez a legfontosabb bizonyíték. Bilát! A legfontosabb vád. A legfontosabb? De hát mi köze ennek a vádhoz? Tehát ez a kis leány megette a lepényeket. Én semmit se ettem meg. Tehát malacka a bűnös. Lefejeztetjük. Én? Jó, mentsetek meg. Hát mindent összezavartatok. Malacka íródeák. Ő nem ehette meg a lepényeket. Nem fejeztethetitek le. Ellopta a fehér kesztyűt. De nem! Ellopta a fehér kesztyűt. De nem! Miért loptad el, te kislány? Hát már ezerszer mondtam, találtam. Már ezerszer mondtam. Tintin, találtam. Most is rajta van. Miért van rajtad? Ezt már százszor megtárgyaltuk, de elmondom még egyszer. A fehér nyúl elvesztette. Felhúztam, nehogy én is elveszítsem. Aztán nem jött le a kezemről. Jaj, lejön. Lejött, végre. Itt van, Nih. Tessék, vedd vissza. Ítéletet kérek, ellopta. Ítéljétek el a malackát is. Bepolyázott. Én? Nem te, ő. Megtáncoltatta, agyonforgatta az egeret meg a gyíkot. Nem, Nem, mindig bepolyázott. Csend! Mindenkit lefejeztetünk.
Nem, és nem, nem, nem fejeztethettek le bennünket. Mindez igazságtalanság és ostobaság. Erdő postája! Gyere, segíts! Nyáááá! Alice, nyúlj a zsebedbe! Itt van az erdők macskája. Jaj, nekünk, jaj, szegény bundámnak végünk van! Erdők macskája, távozz! Erdők macskája, mit tegyek ezzel a sok kártyával, ami a zsebemben van? Dobd fel a levegőbe! Jaj, igazad van, hiszen valójában az egész király udvar kártyákból áll. Vége! Elővette a kártyákat! Ha feldobja a kártyát, eltűnünk. Akadályozd meg! Lefogtam! Nem engedjük! Nem engedjük! Én már őt sem adok! Veled megyek! Megmenekültünk! Végre kiadhatom magam! Jaj, nekem! Jaj, szegény volt! Figyelem! Dobom a kártyákat! Végre visszamászhatom a tenger! Elborít mindent a kártya! Most már senkit sem végeztethettek ki! Tele vagy fa levéllel. Hiába itt az ősz. Rám estek a kártyák. Kártyák? Te vagy az erdők macskája. Én? Én a nővéred vagyok. Ébredj, itt az uzsonna idő. Jaj! Ugye te is láttad a fehér nyulat? Jaj, de mulatságos volt. Kár, hogy nem lehettem mindvégig veled. De hiszen velem voltál. Te voltál az erdők macskája. És kedves volt ez az erdők macskája. Jaj, de még milyen kedves. Ó, hát ha egyszer újból megjelenik a kertünkben ez a furcsa fehér nyuszi. Hát, ha újra eljön, ki tudhatja. És akkor az ő segítségével talán átbújhatok a tükrön is, és végre megtudhatom, mi van a tükör túlsó oldalán. A gyerekeknél minden lehetséges, ha behunják a szemüket és nagyon akarják. Talán egyszer, nem is oly sokára, Alice is átjuthat a tükrön, és átbújhat a tükör túlsó oldalára. Elhangzott Alice csodaországban. Lewis Carroll gyermekregényéből írta Páparelli. Ismertetjük a szereposztást. Alice Domján Edit, Alice nővére Kohut Magda, Fehér Nyúl Márkus László, Egér Verebé Iván, Malacka Szabó Gyula, Dodó Kacsa Lórán Lenke, Kalapos Rátonyi Róbert, Április Bolondja Gregus Zoltán, Béka ember Szabó Ottó, Borsos hercegnő Sós Edit, Mormota Csonka Endre, Álteknős Balázs Samu, Szívkirálynő Kismanyi, Szívkirály Rádai Imre.